Fejes Endre, a hazudós Nyári estéken fönt ültünk a pattámláján, szorosan, mint dróton a madarak, lábunkkal harangozva a levegőben, és szájharmonikáztunk. Ahogy megzörrent orrunk előtt a bokor, ledobtuk magunkat a földre készen arra, hogy elfossunk. De nem a csősz, hanem ő jelent meg a hazudós. Soha nem használta az utakat, Szabadon járt, mint a halak a tenger viszében. keresztül a tér gondozott fűvén bokrán, és ezért is hallatlanul csodáltok valamennyien. Előfordult, hogy a csősz, megkergette ilyenkor fürgetorna lábát megszaporázta, és vissza vissza nevetette, hogy a távolság nőtt közöttük. Később, valamelyik bokorból megint előbukkant, és komoly ábrázattal mesélni kezdte, valószínűtlen történeteit előfordult az is, hogy a csősz megfogta. Ilyen pufogott hátán a bot, úgy vitték be a kenyérmező utca sarkán levő rendőrőrsre. Olykor idézést kapott a szerb utcai gyermekbíróságra, és mi áhítattal is tisztelettel bámultuk őt. Később elmesélte, hogy a rendőrbíró magázta. Majd megkérte, hogy négy órát maradjon a fogdában. Megesett, hogy napokra eltűnt, mikor újra megjelent, elkért egy cigaretta véget, és nagyokat szipákolva közölte, hogy a Margit szigeten, a Palatinus szállóban lakik pillanatnyilag, mert otthon ciánoznak. A szálló menyezete színüveg, besüt a hold, és ha végig dőlök a sejemágyon, a csillagokat számolom. Reggel csöngetek, és csodálatos ezüstálon egy egész libamájat hoznak be. A portás meg áll, és hegyeseket köpött a kavicsok közé, mert a nyelvét csípte a nikotin. Később lejött az apja, félszemű goromba bádogos, és nadrág szíjjal keményen elpüfölte, majd nyakánál fogva cipelte haza. Sokáig, még a Berzsenyi utca végéről is visszahallatszott, keserves ajgatása. Most, ahogy a sötét bokorból előlépett, a gázlámpa sápad fényébe, mint valami huncut, varázslatokhoz értő kis manó egyetlen intéssel elhallgattatott bennünket. Előre nyújtott tenyerében egy fekete lapú, fehér-piros számokkal teleért szerkezet lapult. Türelmetlen szóval kapkodva elmagyarázta a szabályokat, fölvont a szemöldökét és kiáltozott. Mindenki tett, nincs tovább megnyomott egy gombot, a parányi csontgolyó sebesen pörgött, és percek alatt elvesztette 80 fillérjét. A szerkezetet messze elhajította, megvető gúnyos kis mosolyt küldött utána, leült a padra, és maga elé bámult. Mi cigarettával kínáltuk, és kértük őt, hogy meséljen. Fölnézett a sötét égre, fölizott a cigarettáján a parázs, és csöndesen mesélni kezdett. Reggel, amikor megvirradt, fölmentem a sashegyre. Végig feküdtem egy fehér sziklán, és bámultam a napot, ahogy fölkapaszkodik az otitorony tetejére. A város fölött füst lebegett, de a napot nem bírta eltakarni. Mellettem apró gyíkok sütették magukat. Lehúztam a trikómat, és hátamat a hűskőhöz szorítottam. Egyszerre egy gyönyörű lány jött felém. Hófehér volt a blúza, és a haja olyan hosszú volt, hogy a derekáig ért. A színe pedig, mint a téren a gesztenyefa levele, amikor hullani kezd. Leült mellém, és megmondta a nevét. Anna. Igen, Annának hívták. Ketté törtem az almámat, és a felét nekiadtam. Sokáig néztük a Dunát. Olyan kék volt, mint a szeme. Messze, akik nagyon olyan messze, ahova már nem tudunk ellátni. Kezét előre nyújtva mutatta az irányt, de ott már csak köd volt. A Szent Anna tónál. Onnan jött. Ott magasak a hegyek és a fenyőfák az égig érnek. Kis házakban laknak az emberek, és a fákra is föl szabad mászni, mert az erdőben nincs csősz. A tóban lehet fürödni, és aranyhalak úsznak benne, mint az állatkertiben. Megkért, hogy menjek vele, a feleségem lesz. És én megígértem neki. Akkor megcsókolta a számat, és elment, mert dolga volt. És én elutazom vele holnap messzire, és soha többé nem láttok. Már messze járt, apró termetét az utolsó gázlámpa világította a Lékszesz utca sarkán, mikor feltört belőlünk a dű, és köveket haigálva utána kiáltoztunk. Hazudsz, hazudós, hazudsz, hazudós. De éjjel mikor a paplanok alá bújtunk, és elszenderültünk, édes nyál futott a szánkba, mert égbenyúló fenyők között jártunk, és a lombok színe olyan volt, mint Annának a haja. Elröpült egy esztendő, és már nem ültünk a pattámláján, harmonikáink is régen berosdásodtak. Beolajoztuk a hajunkat, és fényes, lázas szemmel bámultuk a szomszéd polgári iskolából idejáró lányokat vastagodó hangon vitáztunk, hevesen és izgatottan, mintha birokra kelnénk, és suttogásunk úgy hangzott, mint egy reket, befulladt, ócska résztrombita, amiben valaki csak úgy próbából belefúj. Volt a lányok között egy, akibe mindannyian szerelmesek voltunk. Bodorított gesztenye színhaja, nagy csodálkozó szeme, apró egérfogai, csipkelődő nyelve engem is remegő iszkalomba hozott. Tudta, hogy szép, és azt is, hogyha szemünkben néz, ha feszülő kemény karját csak úgy véletlenül hozzánk érinti, vagy a padon szorosan ülve megérezzük csípője melegét, megszédülünk, mint a perzselő tűz körül röpködő bogarak. És lesütött szemmel zavartan piszkáljuk iszadó tenyerünket. Játszottunk találós kérdéseket, Versenyt futottunk lélekszakadtáig, elfulladva, levegő után kapkodva a célban, ahol ő állt, csengő hangon kacagva, és kedves mosolya jutalmazva a sápat gyöngyöző homlokú, boldog győztest. És ő játszott velünk, és mi hallatlan virtusokat követtünk el, úgy érezve, hogy élettel halállal dacolunk. Verekedtünk, keményre szorított ököllel, kavicsal zúztuk szét a gázlámpa hosszúkás búráját, páros lábbal ugrottuk keresztül a padot, és fölgyújtottuk a papírkosarat, amibe a csősz a hegyes botra tűzdelt papírokat gyűjtötte. Szívtuk egymás után a cigarettákat, hosszan, mélyen le a mellünkre, hány ingerünk volt állandóan, és néha jól esett volna meghalni. Csak ő maradt a régi. Mikor a lámpagyújtogató fölnyúlt hosszú botjával az alkonyatba, és a tér utolsó lámpájánál végezte el komorszertartását, széthajtotta valamelyik bokrot, és megjelent. Ültünk szorosan összebújva a padon, ő neki támaszkodott egy fának, és egykedvűen köpkötte lába eljöttök makhéját. Mi nagy zajjal, lármásan kértük, hogy meséljen. Hátra simított a szemébe hulló haját, és ahogy beszélni kezdett, elhallgattunk. Nagyon régen volt egy hatalmas téglagyár. A legnagyobb volt a világon. Rengeteg sok ember dolgozott benne, és a kéménye éjjel-nappal füstölgött. Az emberek veszekedtek. Bántották egymást. És ezért víztört föl a földből, és egy hajnalon elnyelte az egészet. Most a víz alatt dolgoznak is, soha többé föl nem jöhetnek. Marra jártam és megnéztem olyan a víz fölöttük, mint egy tükör. Csak néha itt-ott, bugyborékol egyet. Öreg halász ül a ladikjában, azt mondta feneketlen tó. Mindent elnyelő, mély és feneketlen. Eszendők óta kocsiszám öntik bele a szemetet, de elnyeli, és a tükre sima marad. A partján körbe sás és madarak laknak benne. Hasta feküdtem a csónakban, és megpróbáltam a víz alá nézni, de csak a sötétet láttam. Holnap hajnalban kimegyek, és leúszom a fenekére. Valamennyien kiáltoztunk. Hazudsz a víz alatt nem lehet élni. Levegő nélkül nem lehet élni, hazudós. Feneketlen tó fenekére akarsz úszni. És valaki keményen mellének szegezte a kérdést. Hol az a tó? feszült örömmel, kamaszos kárörvendezéssel néztük őt, a rajta csípettet, és vihogva bögdöstük egymás oldalát. Szokása szerint a magasba bámult, mintha onnan várná segítséget, és csöndesen azt mondta. A lenketéren, a Fadrosz utca sarkánál, ahová örökké fúj a szél, a hegyoldalán lévő barlangokból. Ott az a tó feneketlen. Aztán borintott felénk, átlépte a vékony, kifeszített drótot, és eltűnt a bokrok között. Egyik nap a bodros hajú lány nevetve kérdezte. Na, volt a feneketlen tó fenekén? Sokáig nézte őt, és komolyan mondta. Nem, még nem volt rá időm. A lány gúnyosan nevetett, és ő csöndesen megszólalt. Szép vagy. A lány zavarba jött, és elkerülte a szemét. Mi dermedten bámultuk őket, nem nevettünk és nem is értettük a dolgot. Meséljen valamit, mondta a lány, és oldalról kacéron pillantott rá. Hozok neked egy szép ajándékot. Drágább, mint az ezüst, és az aranynál is drágább, mert a szivárvány színe van rajta. Most elmegyek, mert messzire utazom érte, csak én tudom, hol van, és csak én tudom elhozni onnan. Váj rám, elhozom neked. A lány tágra szemmel hallgatta, és szomorúan félve kérdezte. Maga miért hazudik mindig? És ő csöndesen válaszolt. Én mindig az igazat mondom. Belőlünk föltört hangos röhögéssel a lefolytott féltékenység. Hazudós, hazudós! És a szomszéd gázjár falai visszaverték a hangokat. Idegesen összerezzent, talán életében először. Hátra simította a haját, és egyenes, kihúzott derékkal büszkén végigmért bennünket, száján gőgös jölt, és elment. Másnap kilépett a bokorból, foltozott inge alól óvatosan, mintha a szívét emelné ki, sejen papírcsomagot húzott elő. A lehántott burokból soha nem látott, szép pávatól millió színe csillant föl. Lassan forgatta, mint aki gyönyörködik változatos, gazdag pompájában. A lányra nézett, mélyen a szemébe, és halkan mondta: Én soha nem hazudok. Ezt messziről hoztam neked, vad, veszélyes sziklákról, hasammal kúsztam, körmömmel kapaszkodtam, a nap tűzött rám, de elhoztam neked, mert szép vagy. Őzetben vette, vásárolta, mondtuk, amikor elment. Aztán elhallgattunk, mert a lány a sejmes tollat arcához simította, és elmerengve, furcsán, mint aki titkot tud, fényes szemmel mosolygott. A reggeli lapokban olvastuk, hogy a rudas fürdő oldalán a gellért egy meredek szikláiról a tűzoltók hoztak le egy fiatal suancot, aki elhullatott pávatollat keresett. A hegy lábánál összegyűlt tömeg, izgatottan figyelte a halálos veszélyben lévő gyereket, aki kezével kapaszkodva egy repedésben, lábával kalimpálva lógott a mélység fölött. Mikor a tűzoltó a létrán lekúzott vele, az izgatott tömegből többen pofozni kezdték. A gyerek riadtan sírásra görbülő szája tűrt egy ideig, aztán hirtelen mozdulattal kiugrott a gyűrűből és elfutott. Kezében otszorongatta a pávatollat. Mikor eljött az ősz, sokáig bámulta a sárguló leveleket. A lány ingerülten szólt. Mit bámészkodsz? Nem látod? mondta ő szomorúan. Az ősz megcsókolta a terünket, és az elhalványodott. Meghalnak a fák, a fű, a bokrok. Nevetséges, mondta a lány, ősz van, és ezen semmi bámulni való. Ő eltönődve, csöndes hangján mesélni kezdett. Egyszer egy nagy teremben jártam. Fehérek voltak a falak, az ágyak meg az emberek. Nagy volt a csönd, és a lábújhegyen jártam, hogy meg ne zavarjam. Az ablak előtt is volt ágy, oda leültem. Kint a kertben sárgultak a levelek, és a nyitott ablakon át láttam, hogy egy szellő beszökik. Körbefutott a termen, aztán megcsókolta az anyámat. Az ősz küldte be. A szememmel láttam. Akkor ő, mint most a tér, elhalványodott és becsukta szemét. Fázosan összehúzta magát, és fölhajtotta vékony nyakára a kabát gallérját. Nem szóltunk rá semmit, nem nevettünk az arcába, szomorúak lettünk. A lány a karjába kapaszkodott, riadt volt a szemes sírós hangon förmet rá. Megint hazudtál, a szelet nem látni, mondta, hogy hazudtál ő, a hazudós, ránézett hosszan és lassan, megértően bólintott. Hazudtam, a szelet nem látni. Megsimította gyöngéden a lány haját, és vidám fütyörészés kezdett. Mikor lehullott a hó, és a tér szélén álló parányi óvoda faépülete átváltozott mesebeli kunyhóvá, beköltöztünk a Luther utcai kis Itt töltöttük el az estéket, a túlórákból és borravalókból, amit mesterségünk szerint összekuporgattunk. Egyik este, amikor megérkezett és összefagyott kezét fölmelegítette, mert napközben a telekitéri piacon a csomagokat, kosarakat hordta haza az asszonyoknak, amikor már a krémesét is megette és cigarettára gyújtott, megkértük meséljen! Hátra a széken, a mennyezet gipszmintáját nézte és hozzákezdett. A múlt nyáron, sötét éjszakán, egy kékfényű huncut kis csillag lecsúszott az égről. Magasról jött, és fényes csíkot húzott a sötét égre, hogy visszataláljon. Egy tó tükréhez ért le, és ámultan látta magát benne. Fölkapaszkodott a sásra, hintáztatta magát, és boldogan kacagott, milyen szép is ő. Teknőc hátán béka evezett arra, és fölkavarta a sima vizet. Mérgesen zavarta el hintajáról a csillag, de a béka nem ment, csónakjával ott keringett előtte, lágy hullámokat hajtva a sás alá. Jaj, de csónya vagy, kiáltott a csillag, és a béka mérgesen szólt föl hozzá. Lehet, de itthon vagyok, és te nem küldhetsz el. Hosszú vitába kezdtek, és a a két táborra szakadt menjen semmi dolgait, mondta a hosszú nyakú gólya. A sárga hajú kacsának más volt a véleménye, miért kérem, ez nem helyes, ő vendég, és ezért tisztelni kell. Én egy karcsó tűzfa kinyúló ágán feküdtem, és hallgattam őket. Beszélt a fácán, meg a csalogány is, rikoltozott a sok színű páva, csak a halak tátogtak némán, merev szemmel figyelve az eseményeket. Éreztem, a hajnal megborzolta a hajamat, előbújt álmából az árnyék, reggel lett. A kis csillag fölnézett az égre, de nem látta a csékot, mert a nap letörölte. Leszálltam a fáról, a sáshoz mentem, de a csillag már nem élt. Hazahoztam emlékbe. Egyszer, majd megmutatom, olyan, mint egy lila színű kavics. Lila kavics vigyázhatta száját a lány. És tükrében bodros haját rendezgetve kérdezte: Szebbet nem tudsz? Ő fölkacagott és vidáman mondta De igen, szebbet is tudok. És amikor hozzákezdett boldogan mosolygó, fényes szemmel, még nem tudtuk, hogy ez lesz az utolsó, amit hallunk tőle. Van egy malacom odahaza a szekrényemben. A háta föl van hasítva. Ott dobálom be a pénzemet. Tavaszra meghízlalom, hogy nehéz legyen aztán a földhöz csapom, mert tavaszra házasodom. A szegény templomban végig a piros szőnyeget, és búgni fog az orgona. A villamosok halkabban csöngetnek majd, és a taxisofőrök is kímélni fogják a dudáikat. Az egész várost meghívom, álljanak sorfalat az utcákon. Tavasszal, mikor kék az ég, amikor a kávéházak elé már kiülnek, a körút lombos fáin vidáman berzengednek a szemtelen verebek, és délben öblös hangon kondulnak a harangok. Tavasszal, mikor ez a város fölébred, akkor házasadom. ti is ott lesztek mindannyian, és nevetni fogtok, likőrt iszunk, és teleradjuk a bendőnket virstivel, és mindenféle jó falattal. Hordószám csapoljuk a habzó a csőszöket is meghívjuk, képükre mosolyt varázsolunk, a rendőrök is ott lesznek, és a fényes kardokkal ők szelik majd a pirosra sült cipókat. Tavasszal kilépünk a templomból, a kék ég alá, elbúcsúzunk tőletek és fényes testű gépmadárral elröpülünk messzire, egy kicsiny házba, föl a magas hegyek közé. Mosolyogva és csillogó szemmel hallgattuk. – Hazudsz, mondta unottan a lány tavaszra annyi sem lesz a pénzed, hogy ruhát vegyél magadnak. De ő csak nevetett. Nem lesz, azt mondott, tavaszra? Akkor nem ismered a tavaszt. Bodros bárány felhűt, langyos esőt, üdezöldet, mindent ad. A teret a kedves teret felöltözteti, és megtanítja mosolyogni a betegeket is. Kitárja az ablakokat, virágokat varázsol a cserepekbe, és fügy szót a házmesterek szájába. Tavasszal boldogság van. Akkor házasadom. Kint az ónszínű égből hullt a hó, fehér pajzsot cipeltek hátukon a villamosok, és lassan, nesztelenül gurultak az autók, vigyázva az alvóváros csöndjére. De mi hangosan kacagtunk, mert egy pillanatra közöttünk járt a tavasz. Másnap fázósan ültünk, szívtuk a cigarettánkat, és idegesen doboltunk a kopott asztalkalapján. Ajtónyílásra fölkaptuk a fejünket, és szomorúan töltöttük teánkba a rumot. Ő szokása szerint hátradőlt a széken, és álmodó szemével egy pókhálót bámult, amely finom szálaival szétterült a menyezet sarkában. Ma nem jön el, mondta rekedten egyikünk, moziba ment. A csészékbe bámultunk, és lélegzetünket is visszatartottuk. Nem hiszem, szólt halkan a hazudós, és fölállt. Látni akarom. Hol van? A válasz után magára öltötte kizöldült kabátját és elment. A Rákóczi út sarkán értem utól, a Dohány utcában, ahol a mozi kiárata volt, megálltunk. Sapkámat a fülemre húztam, kezemmel fészket csináltam, és beléjereztettem forró leheletemet. Ő állt, mint az apró karó, melyre a téren a drótot feszítik és az ajtót nézte pontosan tíz óra volt. Amikor az emberek kitódultak, zajongva, nevetgélve, magukkal hozva a mozízgalmát. A lány is ott volt. Szorosan kapaszkodott egy fiatal ember jól szabott téli kabátjába, másik kezével nevetve igazította kapucniát a fején. Néztük őket, ahogy kimennek a körútra, aztán eltűnnek szemünk elől. Céltalanul kószáltunk a városban. Késő éjjel volt, mikor a híd közepén megállt, és hosszan bámulta a korláthoz dőlve a jégtáblákat. Szorosan mellette álltam. Egy cirkáló rendőr havas csákója alól gyanakvóan nézett, aztán tovább ballagott Buda felé. Most szólalt meg első ízben. Látod, nem tudta megvárni a tavaszt. Ostobaság, ez nem tart soká, csak ő nem tudja. Holnap már zöld lesz a tér, és a lombos bokrok elnyelik az embert. Szétolvad mind a jégkéreg, a szívéről is, és eljön hozzám a padra, és sírni fog. De én már nem mesélek neki, és már nekem soha többé nem kell. Hevesen megrázta a fejét, sapkájáról egy hódarab vált le, és elindultunk hazafelé. Hosszú estéken át hiába vártuk őt, többé nem jelentkezett. Aztán összekavarodott a világ, és a háború keményök le, ellopta tőlünk a teret, és elveszett fiatalságunk is. A napokban egy meredek budai utcán jöttem le az autóbusz megállóhoz. Mikor benéztem az egyik kerítésen, megláttam a lányt. Bizalmatlanul méregette a bámuló idegent, majd megismert, nevetve szaladt a kiskapuhoz, és kezemnél fogva behúzott. Színes kerti székre ültünk, és büszkén mutatta a kis kisfiát, aki odább a rózsabokor árnyékában játszott. Elmondta, hogy férhez ment, boldog, ez a kis ház az övék, és most kapott villanyhűtőszekrényt, mert a jeges ide nem jár föl. Aztán a régi emlékek következtek, sorba vettük a régi társaságot, ki él, ki nem, kiből mi lett. A hazudós mondta elgondolkodva, nem hallottam én sem róla, talán meghalt egy legyet hessentettel nevetve az arcáról, is helyes fintort vágott. A tova szálló légy után néztem, úgy mondtam csöndesen. Nagy szerelem volt az akkor. Azt hittük, a sírig tart. Jó ízűen nevetett, mint valami tréfán. Jaj, de nagy csacsiság volt, milyen buta is az ember, mi gyerek. Nem is hiszem, hogy él. Nem, biztosan nem. Nem volt ő életre való. Szegény. Az ostoba kis hazugságaival. Legyintett, és apró bőrtárcából cigarettát kínált. Rágyújtottunk. A kisfiú szaladt hozzánk, rózsaszínű ujacskáját föltartva, mintha ezzel is vádolná a tüskét, ami fölkarcolta. Keservesen sírt a mama ölében, aki magához szorította, dajkálta, és apró csókokkal hintette be kerek kis kobakját. Mesé, szipogott a gyerek, meséld el a szépet, hogy elmúljon. És a mama, gyöngéden ringatva őt, Csöndesen hozzákezdett, valamikor régen egy kék fényű, huncott kis csillag lecsúszott az égről. Magasról jött, és fényes csíkot húzott, hogy visszataláljon.